Sziasztok, én Renától vagyok, és ez itt a kezemben a Xiaomi 15, a Xiaomi kompakt méretű csúcstelefonja. És azt kell, hogy mondjam, idén átvette a kompakt telefonok képzeletbeli koronáját a Galaxy S25-től. A videóban elmondom, hogy milyen, kezdjünk! A kicsomagolással kezdem. A dobozban felül egy kisebb dobozt fogunk találni, amiben a SIM-kiszedő, az USB A-C töltőkábel, kézikönyv, valamint egy mellékelt szürke szilikontok van. Alul van maga a telefon egy papírba csomagolva, ami hozzám ebben a gyönyörű matt feketében érkezett. Nekem ez az új matt felület nagyon bejön, mind külsőre, mind tapintásra is, és hogyha megnézzük a Xiaomi 14-hez képest, a dizájn és a méret nem változott, csak a fényes felületet mattra cserélték, ami szerintem minden szempontból sokkal jobb választás. A felület stílusán kívül ránézésre nem nagyon fogja megmondani senki, hogy melyik. A méretek is szinte megegyeznek. A hátlap és az előlap is üveg, Xiaomi Shield Glass, a keret pedig alumínium. A kijelző üvegen pedig van gyárilag egy fólia is. A vízállóság IP68, teljesen vízálló. Kézben fogni remek, a kis méret miatt ideális egykezes használatra is. A kijelző panel nem változott, 6,36 hüvelykes továbbra is, extrém keskeny kávákkal, 1,5K-s felbontással, így remek pixelsűrűséggel. A fényerőt egy picit feljebb húzták, most már 3200 nitet tud maximum. 68 milliárd különböző színárnyalatot tud megjeleníteni, így a színátmenyetek gyönyörűek a 12 bites panelnek köszönhetően. Természetesen van HDR10+ és Dolby Vision is, valamint 1 és 120 Hz közötti adaptív képfrissítés. Ez a kijelző szuper, kiemelkedő képminőséget hoz, bármit nézel rajta. Csúcsdarab, illetve a közvetlen konkurensét, az S25-öt simán lekörözi specifikációkban. A kijelző alatt van az új lenyomatolvasó szenzor, idén már ultraszónikus, azaz a piac legjobb megoldása. Gyorsan és pontosan működik. A hangzás. A beszédhangszóró és az alsó hangszóró adja a sztereót, hangosan, tisztán szól, viszont basszus az nem igazán van, ellenben high-res audio van, vezeték nélkül is. Hardwareből a kötelezőt hozták, az aktuális Qualcomm csúcs chip, a Snapdragon 8 Elite került bele, mint szinte minden idei csúcstelefonnál. RAM és tárhely konfigurációban a hazai változat 12/256-os kivitelben fog érkezni. Villámgyors a telefon, minden azonnal történik, a benchmark teszteken is a legjobb telefonok között tanyázik. 3D Mark tesztet sajnos nem tudtam futtatni, a telefont 2 héttel a megjelenése előtt kaptam, és szoftveresen még le volt tiltva benne a 3D Mark. Antutu alapján azért throtlingolni fog rendesen, a teszt alatt tűzforró a készülék, viszont normál használat, valamint játék közben csak langyos lesz, úgyhogy a hűtése az teljesen elegendő. És természetesen mindent maximális beállítások mellett akadásmentesen elfuttat. Adatkapcsolat fronton minden megvan, ami jelenleg elérhető, sőt eléggé jövőbiztos. Dual Nano SIM, valamint eSIM lehetőség is van infraport, Wi-Fi 7, Bluetoothból pedig ez az első telefon, ami a 6.0-át is támogatja, olyan eszközök még nem is nagyon kaphatók a boltokban. Térerő és GPS terén kiváló, de ez nem is meglepő ezen a szinten. Szoftver. Android 15 alapú HyperOS 2-vel jelent meg a telefon, ami 4 fő verzió és 5 év biztonsági frissítést fog kapni. Maga a rendszer nagyon hasonló, mint a HyperOS 1, főleg vizuális dolgokon reszeltek, szebb és simább animációk vagy 3D-s hatások és hasonlók. Csináltam már róla egy részletesebb videót, ami itt fent elérhető. Alapvetően egy szép, gyors, jól használható rendszer ez, tele személyre szabási lehetőségekkel. Van Xiaomi Interconnectivity is, így például más Xiaomi eszközökkel, mondjuk tabletekkel pofon egyszerűen együtt tud dolgozni a Xiaomi ökoszisztémában. A szokásos funkciókat tudja, van osztott kép, lebegőablak, oldalsó sávnó, meg persze az elmaradhatatlan AI szolgáltatások. A jegyzetek app tud összefoglalni, korrigálni vagy fordítani, a galériában megvannak a képkibővítő vagy tárgytörlő funkciók, valamint a hangrögzítő a beszédet szöveggé tudja alakítani, vagy videókat feliratozni is tud, meg persze megvan a szokásos Gemini integráció, vagy a karikáz és keres funkció is, viszont például nincsen böngészőből cikk összefoglalás, pedig az király lenne. Tényleg jó a rendszer, de azért a Samsung még 2 lépéssel bárki előtt jár szoftveres téren. Aksi terén lítium polimer technológiás telepet kapott,
Jócskán megemelték az aksi kapacitást, ahhoz képest, hogy milyen picike a telefon, 5240 mAh-órás telepet zsúfoltak bele. Ezzel gyakorlatilag ugyanolyan hardware-rel dolgozik, mint a konkurens S25, de 31%-kal nagyobb aksi kapacitással, ami látszik is az üzemidő teszten, 19 óra 31 perces PC Mark eredmény az brutál jó érték egy kompakt telefontól. Másfél nap simán megvan, lightos használattal akár 2 is. A töltés szempontjából is remek, 90 watttal tölthető vezetékesen és 50 watttal vezeték nélkül. A vezetékes töltés 39 percet vesz igénybe, megfelelő Xiaomi Hypercharger töltővel. A hátlapi kamerák nem változtak hardveresen, ugyanazok az egységek, mint tavaly, viszont új képfeldolgozót kaptak, valamint továbbfejlesztett optikákat a Leicától. Mind a 3 egység 50 megapixeles felbontású, a telefotó most 2,6-szoros natív nagyítást tud, és úszólencse segítségével fókuszál, akár 10 centis távról, így makrozni is tud. A selfie egység 32 megapixeles. A kamera szoftvert és a kamerák színkezelését a Leica finom hangolta, az optikai rendszer is a Leicától van. Így itt is adott a Leica Authentic vagy a Leica Vibrant fotómód is. Én az autentikus színmóddal fotóztam most is. Az elsődleges felvételei gyönyörűek. A Leica Authentic Look az nagyon jó kontrasztos hatást ad, remek a dinamika, a színek, a vonalélesség és a részletesség is. Kétszeres nagyításban digitálisan is kiválóak a képek. Egyértelműen jobb fotók ezek, mint az S25 képei, és ami érdekes, hogy az előtthöz képest is jobbak, hiába ugyanazok a szenzorok, jellemzően az ég kékebb, illetve az épületek vagy a tárgyak kicsit kontrasztosabbak a Xiaomi 14-hez képest. Az ultraszéles felvételei is nagyon jók, igaz, a látószög nem a legnagyobb, de cserébe részletesek a képek, remek dinamikával. A telefotó pedig kiemelkedő, igaz, most nem olyan nagy a natív nagyítás, 60 mm-es, de remek színekkel, élességgel és részletességgel dolgozik. Felkínál gyárilag 5-szörös nagyítást is digitálisan, a fotók úgyis szuperek. Makrózni is lehet vele, 10 cm-től végtelenségig van a fókusz, a fotói nagyon jók. A portrék kiemelkedőek minden perspektívából. Elérhetőek a szoftveres Leica portré stílusok is. A selfie-k nem rosszak, de ezen a téren az S25 ügyesebb. A dinamika és a színek egész jók, de valahogy kevesebb a részlet az arcon. Éjszaka automatikus éjjeli móddal gyorsan készülnek a képek, jók a színek, jó a fehér egyensúly és a részletesség is. Eléggé top fotók készülnek és valóságosnak hatnak, nem fényesíti túl a képeket. Az ultraszéles az lágyabb és sötétebb, de összességében azért rendben vannak a fotók. A telefotó is jó fotókat készít, éjszaka is, nekem tetszik a végeredmény. Videók terén 8K30 képkocka a maximum az elsődleges kameránál. A videókkal elégedett vagyok, részletesek a felvételek, szépek a színek, jó a dinamika tartomány és a stabilizálás is jó, de azért egy pici képzaj van. Séta közben is ügyesen kisimítja a mozgásokat. Az ultraszéles, valamint a telefotó felvételei is teljesen rendben vannak. Éjszaka felvételek jóval zajosabbak, de azért az elsődlegessel még elég jó minőségű felvételek készülnek. Az ultraszéles éjjel viszont eléggé zajos, ez a kamera nem annyira jó ezen a szinten szerintem. A telefotó is egy kicsit zajos éjszaka, a felvételek így középszerűek. Nos, ez volna a Xiaomi 15, bár külsőre nem látszik, az előtthöz képest gyakorlatilag mindenben fejlődött. A kialakítása kiváló, a kijelző a legjobb a kompaktak között, a pici mérete ellenére remek az üzemidő, gyorsan tölt, a kamerák pedig kiváló szintet hoznak. A szoftver is jó és tényleg ügyes, de azért a Samsungnak ott még mindig megvan az előnye. Az S25 a fő konkurens, a két telefon egy méretkategória, és a szoftvert leszámítva szerintem a Xiaomi mindenben jobb. Ráadásul az árazás is egészen jó lett, 10 000 forinttal olcsóbb a Samsungnál, 400 000 forint a listár, de megjelenéskor ajándékba adnak mellé egy Xiaomi Robot Vacuum S20 robotporszívót egészen március 23-ig, vagy a készlet erejéig, hogyha hivatalos viszonteladónál vásárolod. Ehhez regisztrálnod kell a vásárlásod a Xiaominál, a xiaomiofficial.hu oldalon. Azért ez így elég jó üzlet a porszívóval együtt. Idén eljött a pillanat, egyértelműen a Xiaomi 15-nek adom a legjobb kompakt csúcstelefon címet. Te mit gondolsz az új Xiaomi 15-ről? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett vagy hasznos volt a videó, akkor kérlek lájkold, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha érdekelnek még hasonló tech tartalmak. Köszönöm szépen, viszlát a következő videóban, ciao.